Kányádi Sándor, az elveszett követ. Hogy, s hogy nem, de egyszer Kolozsvárra jövet, elveszett az úton, el a török követ. Pedig egyenest az isztambuli öreg szultántól jött volna, ha megír a követ. Fényes kísérettel, ahogyan csak jöhet, Konstantinápolyból egy szultáni követ. Fötte a lovát is selyembrokát szövet, bíborba, bársonyba lovagolt a követ. Turbányára forgót, derekára övet, a fényes szultántól kapott voltak. Csillogtatta a nap a sok drága követ, éjszaka se veszhet el egy ilyen követ. S mégis, amint mondják, enyed táján jövet, kámforrá változott, s oda lett a követ. Telt, s múlt az idő, s a szultánnak szöget ütött a fejébe, hová lett a követ. Se híre, se hangba, kerékbe is töret mindenkit, ha elé nem kerül a követ. Halál, fia, aki parancsot nem követ, reggelre meg legyen az elveszett követ. Agák, békek, basák, ki csak számba jöhet, indultak keresni, hol lehet a követ. Jöttek délrel, durral, s enyed táján jövet, kámforrá változtak, akárcsak a követ. Dübe jött a szultán, biztosan egy követ fújnak a piszkosak s a hóhányú követ. Együtt szedik ezek a tejről a felet, de jaj néktek, agák, végek, basák s követ. Azzal lóra pattant, s jött, ahogyan jöhet, maga a nagy szultán, s nem holmi kis követ. Pompáját leírni fölösleges szöveg, koldusnak látszana mellette a követ. Jött hát, s mit ad állá, enyed táján jövet, eltűnt a szultán is, akárcsak a követ. S így a mai napig nem tudjuk, az öreg szultántól mi híre jött volna a követ. Hódolatot kívánt, vagy csak aranyövet? Ónkupát szegődni jött volna a követ? Hódoltatni ide ugyan jönni jöhet, de amit kap, aztán viheti a követ. Vihetni, de hol van? Enyed táján jövet el, mégse párolgott kámforként a követ. Gördítsük le hát a titokról a követ. Vénséges fémpince mélyén ül a követ. Az történt ugyanis, enyedre jövet, szörnyen megszomizott, s vizet kért a követ. De vízzel enyeden ó nagyságos követ, akkor se kínáljuk, ha kerékbe töret. Kortyolt egyet, kettő, de minthogy a tüzet. Lett a bortól egyre szomjasabb a követ. Lement a pincébe, elég is a szöveg. Még most is ott iszik az elveszett követ. Agák, békek, basák, enyed táján jövet, jutottak a nyomon, ahová a követ. Ott van a szultán is, azt fújja az öreg. Tudtam én, hogy egyszer megkerül a követ. Én is majd folytatom egy rímű versemet. Mikor Kolozsvárra érkezik a követ.